Ez a harcmezők krónikái. Fedezve Magyarország legnagyobb csatáit, a hősöket és a sorsfordító pillanatokat. Minden ütközet egy történet, minden történet a múlt erejét hordozza magában. A 10. század közepén a Magyar Törzszövetség még mindig Európa egyik legfélelmetesebb katonai erejének számított. A könnyűlovas íjászokból álló seregek gyors mozgásukkal és rajtaütésszerű taktikájukkal rendszeresen győzedelmeskedtek a nyugati hadak felett. 955. augusztusának forró napjai döntő fordulatot hoztak Közép-Európa történetében. Az Augsburg melletti Lech-mezőn lezajlott csata nem csupán egyetlen ütközet volt, hanem 3 napon át tartó hadművelet sorozat, mely végleg lezárta a magyar kalandozások korszakát Nyugat-Európában, és megalapozta első Ottó későbbi császár hatalmát. 955 nyarán a magyar vezetők élükön Bulcsú, Lehel és Súr erejük biztos tudatában már nem csupán zsákmányszerző útra indultak, hanem egy döntő ütközetet kikényszerítésére, és egyúttal azzal a szándékkal, hogy át is vegyék a hatalmat a korábban csak portyázásra használt területek felett. Az előjelek is kedvezőnek tűntek. A Német Királyság nem állt hatalma csúcsán, folyamatos belső feszültségekkel küzdött. Első Ottó király lázadásokkal és belső hatalmi harcokkal volt elfoglalva, ez viszont kedvező lehetőséget kínált a magyar támadásra. A magyar sereg úgy 8-10 ezer fővel érkezett Bajorországba, és a szokásos, gyors tempóval érte el stratégiai fontosságú Augsburg városát. A várost Ulrich püspök védelmezte csapataival, aki fegyelmezett és rendkívül tudatos stratégiát követett. Megtiltotta a magyarokkal való összeütközést a nyílt területeken, és a falak védelmében keresett csapatainak menedéket. A magyarok a tartós ostrom helyett váratlan rajtaütésekkel próbálkoztak. Többször is megkísérelték a város gyors elfoglalását, különösen augusztus 8-án indítottak komoly rohamot a keleti kapu ellen. Bár közel jártak a betöréshez, a nap végére visszaszorultak a Lech folyó túlpartjára. Ez időt adott Ottónak, aki mintegy 8000 fős sereget gyűjtött össze, amely 8 egységből állt. Bajor, sváb, frank és cseh csapatokból, valamint a királyi elit elalkulatokból. Ezek többsége nehéz fegyverzetű lovasság volt, mely közelharcban jelentős fölényt biztosított a könnyűfegyverzetű magyarok ellen. A kérdés csak az volt, hogyan érhetik el számukra megfelelő távolságból, csapjanak össze. A magyar hadvezetés, mikor hírül vette, hogy Ottó serege közeledik, tudta, hogy a döntő ütközet nem elkerülhetetlen. A magyar sereg hagyományosan könnyűlovas íjászokra épült. A harcosok ifjúkoruk óta gyakorlatilag lóháton nőtek fel. Bámulatos ügyességgel kezelték lovaikat, és hasonló pontossággal találtak célba nyilaik is. Szívósak, gyorsak és rugalmasak voltak, könnyen alkalmazkodtak a váratlan helyzetekhez, de lényegesen gyengébbek voltak közelharcban, ahol a nyilat nem igazán lehetett használni. Ottó célja az volt, hogy először felmenti a magyarok nyomása alatt tartott Augsburgot, majd olyan helyzetben kényszeríti a magyarokat, hogy ne tudják kihasználni mozgékonyságukat, és ezután elvágja a visszavonási útvonalékat. A döntő összecsapásra augusztus 10-én került sor a legfelsíkságon Augsburg mellett. A magyarok indították a harcost. A szokásos váratlan és gyors manőverrel a német sereg hátvédjét támadták meg, ahol különösen a cseh egységek szenvedtek súlyos vereséget. A támadás sikeres volt, és a magyarok rövid időre megbontatták a német hadrendet, ami a németek vesztét jelenthette volna. Ekkor viszont elkövettek egy súlyos hibát. Ahelyett, hogy tovább hajtották volna az ellenséget, fölényük biztos tudatában megálltak zsákmányt szerezni a legyőzött cseh csapatoktól.
Ezzel elvesztették legfőbb előnyüket, a meglepetés és a kezdeményezés lehetőségét. Folyton mozgó, gyakorlatilag utolérhetetlen lovasok helyett most álló célpontot nyújtottak. Ezt használta ki Vörös Konrád herceg, aki Ottó parancsára nehéz lovasságával ellentámadást indított. Mivel a magyarok a zsákmánnyal voltak elfoglalva, és a reggeli eső miatt nem használhatták nyileikat sem, kénytelenek voltak számukra egyáltalán nem kedvező közelharcba bocsátkozni a nehéz fegyverekkel ellátott német csapatok ellen. A csata így is rendkívül heves volt, és közben meghalt Konrád vezető is. Csapatai viszont megakadályozták a német sereg számára véget jelentő bekerítést, és ezzel Ottó vissza tudta szerezni a kezdeményezést. Ezután Ottó király általános támadást rendelt el. A nehéz fegyverzetű lovagok közelharcban sokkal eredményesebbnek bizonyultak, és nehéz páncéljukban könnyedén áttörték a magyar vonalakat. A magyaroknak nem volt más választásuk, csak a visszavonás, ami a korábbi csatákban mindig rendezetten és céltudatosan zajlott, most viszont káoszba fulladt, és ezáltal a csata kimenetel is eldőlt. Ottó nagyon bölcsen, óvatosságból és okulva a korábbi évtizedek kudarcéból nem bocsátkozott azonnali üldözésbe. A nehéz fegyverzetű katonák ereje az egységben rejlett, nem maradhattak le egymástól. Az üldözés közben szétnyíló és egymástól eltávolodó magyar harcosok könnyű zsákmánnyá válhattak, ehelyett inkább elrendelte a folyóátkölök lezárását Bajorország keleti részén, hogy megakadályozza a magyarok visszatérését hazájukba. Augusztus 11-12-én az időjárás is komoly szerepet játszott a csata kimenetelében. Heves esőzések és áradások pedig lelassították a visszavonuló magyar sereget. A megárott folyók és a felázott utak kaotikussá tették a visszavonulást. A menekülés szinte reménytelenné vált és nagyon lelassult. Ez lehetővé tette a nehézkesen mozgó német csapatoknak, hogy módszeresen utolérjék és legyőzzék a szétszorodott magyar egységeket. Sok harcos elesett, mások vízbe fulladtak, és sokakat foglyul ejtettek. A vezetőket, Búcsút, Lehelt és Sórt is elfogták, majd váltságdíj helyett inkább Augsburgban kivégezték. A németek bizonyára annyira rettegtek a magyaroktól, hogy örökre el akarták venni a kedvüket hasonló támadástól. A vereség teljes és végzetes hatású volt, mivel az augsburgi csata után megszűntek a magyar kalandozások Nyugat-Európában, és ezzel lezárult egy közel évszázados korszak is. A magyarok ezt követően a zsákmányszerző hadjáratokról fokozatosan áttértek egy más életformára, letelepedtek a Kárpát-medencében, és megkezdődött az államőrság kialakulása is. Másik oldalon a győzelem első Ottó számára óriási politikai sikert jelentett. Hatalma megszilárdult, és 962-ben császárra koronázták, megalapozva a német-római birodalmat. A csata jelentősége messze túlmutat a kimenetelén. Ez volt az a pont, ahol két hadikultúra, a nomád lovas íjászat és a feudális nehéz lovasság végleg összecsapott, és az utóbbi került ki győztessen. A nehéz lovasság sikeréhez a kedvezőtlen időjárás mellett nyilván az is hozzájárult, hogy sikerült felismerni a magyarok által alkalmazott taktikát, és ennek megfelelő módon támadni. Augsburg mellett tehát nem csupán egy csata dőlt el, egy korszak ért véget a magyar kalandozások tekintetében, és egy új európai hatalmi rend született meg. Ha tetszett ez a videó, lájkoljad és iratkozz fel a csatornámra, ha szeretnél hasonló tartalmakat.